Szeretettel köszöntöm a Halásztelki Értéktár alakuló ülésén a megjelenteket. Bevallom őszintén, nem is számítottam ekkora tömegre, és úgy néz ki, hogy azért sokunkat érdekli az, hogy mi az, ami megőrizendő itt Halásztelken, ezen a viszonylag fiatal településen, hiszen nem sokkal idősebb, mint én Halásztelek, 1950-ben vált le Tökörről, és 1951 óta hívják Halászteleknek, vagy nevezik Halászteleknek. És én azt kívánom önöknek, hogy mindenki találja meg azt a számára kedves témát ebben az értéktárbizottságban, amivel ráér foglalkozni, van valamilyen tudás benne erről a területről. Ez legyen akár a Dunaparti rész, vagy legyen egy-egy régi utca. Itt látok olyan ismerősöket, akik régi fényképekkel rendelkeznek, és mosolygok Óvári Zsuzsára, hogy azokat az emlékeket is, én most éppen Bakó Gábornak, nem tudom, hogy itt van Gábor? Ő is kapott meghívót erre az ülésre. Bakó Gábornak szkenneltem be egy csomó fényképet, még a 60-as, 70-es évekből, Halásztelek utca képei nagy részt. És tényleg olyan hangulata van ezeknek a régi dokumentumoknak, fényképeknek, ami főleg az idősebbek számára jelent egy nosztalgikus pillanatot, a fiatalok számára pedig esetleg azt, hogy megismerhetik saját településüket egy kicsit jobban, hogy honnan indult, hova jutott. És köszönöm szépen, hogy megnyithattam ezt a rendezvényt. Átadnám a szót Albertnek, akinek ez az egész az eszébe jutott, és nagyon sok sikert kívánok neki és a bizottság szűk tagjainak és azoknak, akik jelen vannak. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen, polgármester úr, és szeretettel köszöntöm én is a megjelenteket a Halásztelek Értéktárbizottság nevében, és az Értéktárbizottság tagjai pedig, ahogy elhangzott, mondjuk én vagyok az utolsó, bocsánat, Kálóczi Béla, nyugdíjas köztisztviselő, nagyon sokat tett Halásztelekért, és most is aktív tagja a közösségnek. Nem kis érdeme van abban, hogy ebben a kastélyban most itt összegyűlhetünk. Lecsenkov László, helytörténész, történész, családfakutató. És ahogy polgármester úr is mondta, megalakultunk egy képviselőtestületi határozattal, melyet az ide vonatkozó kormányrendelet és a Hungarikum törvény alapoz meg. Úgyhogy tavaly évvégén megalakultunk, már dolgozunk, de most összehívtuk önöket, titeket, hogy az alapokról beszéljünk, illetve én beszélek az alapokról, illetve Béla, de Laci bemutatja Halásztelek történetét nagyon színes történetekkel fűszerezve, és belefűzi a Malonyai kastély történetét is. Egy picit csak a bizottság működéséről. Hát azért jöttünk létre, hogy mindannyian fel tudjuk mutatni, és büszkék lehessünk a halásztelki értékekre, legyen ez akár egy életmű, egy szép épület, vagy a természeti környezetünk. És vegyük számba őket, lajstromba vegyük, illetve vonjunk be minél szélesebb társadalmi rétegeket, hogy fedezünk fel újabb értékeket, és akár teremtsünk is. És a meglévő értékeket, amiket ezután számba veszünk, ezt népszerűsítsük és terjesszük a tudást, az ismereteket. Ehhez viszont kellenek önök, mert javaslatokra van szükségünk, hogy mit vegyünk be az értékeink közé. Azt, hogy milyen egy jó javaslat, erről majd Béla fog a későbbiekben beszélni. Mi az üléseket ugye a törvény szerint minimum évente kétszer tartjuk, de ennél sokkal sűrűbben találkozunk, már eddig is találkoztunk vagy ötször, és igény szerint, amikor egy-egy javaslat beérkezik, akkor ezt megtárgyaljuk. Ezt többségi nyílt szavazással és szakértő bevonásával eldöntjük, hogy alkalmas arra, hogy lajstromba vegyük ezt az értéket. Ha kiemelkedő érték, akár tovább terjesztjük a megyei értéktárakba. 90 napon belül a döntést hozunk, és természetesen jegyzőkönyvezünk, beszámolóval tartozunk a képviselőtestületnek, akik kineveztek minket, és ezáltal visszahívhatóak is vagyunk.
És egy picit egy nagyon szemléletes ábra az értékek hierarchiája, a nemzeti értékpiramis, piramis, aminek a csúcsán a hungarikumok vannak. A hungarikumok a magyarság csúcs teljesítményei, de az egész hierarchia egy alulról építkező elv szerint működik. Azaz, ahol most vagyunk a települési értéktár, ide kell javasolni értékeket, és ha ez megfelelő minőség és nagy jelentőségű, akkor a vármegyi értéktárba kerülhet. Jó esetben utána a kiemelkedő nemzeti érték válik belőle, és a legvégén ugye hungarikommá válhat. És a címek birtokában rengeteg előny származik, mert ha a hagyományunkat átmentjük, éltetjük, élünk, és fókuszálunk a közös értékeinkre, akkor erősödik a nemzettudat, a helyi identitás, ami nekünk a legfontosabb, hogy tudjuk, hogy mit is jelent halásztelkinek lenni, és ezt ne csak mi tudjuk, hanem az ide látogatóknak is tiszta legyen, hogy itt rengeteg szép épület van, kiemelkedő életpályák és hasonlók. A generációk közötti kapocs is egy nagyon fontos pont, mert nem csak az időseknek a fiatalok felé van dolga, hogy átadja ezeket a tudásokat, hanem a fiataloknak van dolga azzal, hogy ezt éltessék, magukévá tegyék, és akár újakat teremtsenek. És hogyha ez a párbeszéd megtörténik közöttünk, akkor a közösségi élet felpezsdül, kreativitás mutatkozik, és ambiciózus emberek kerülnek elő még a kicsit a homályból. És hogyha van egy értékünk, ezeket összeszedjük, akkor média megjelenésre is lehet számítani, akár rádió, tévé megjelenítésekre, könyvek, kiadványok, online és nyomtatott formában. És nem utolsó sorban ennek gazdaságfejlesztő hatása is lehet, hiszen ha találunk olyan értékeket, amikre büszkék vagyunk és meg tudjuk mutatni, akkor először egy kiállítás, egy rendezvény, köré szervező rendezvény is alakulhat, és ez, ha kinövi magát, akár egy fesztivál, vagy akár távolabbi vidékekről is érkezhetnek hozzánk, hogy megtekintsék például a templomunkat, vagy akár ezt a kastélyt. És pályázati forrásokra is lehetőségünk van, mert az állam és a Nemzeti Művelődési Intézet folyamatosan ezt a témát fölkarolja, és jó kis bevételi források keletkezhetnek programokra. Ugye az értékpiramis minden egyes lépcsőfokán egységes rendszerben vannak kategorizálva az értékek. 8 féle érték közül lehet választani, és hogyha gondolkozunk abban, a legmagasabb csúcson ugye a hungarikumok vannak, akkor szeretném, hogyha együtt kitalálnánk, hogy mik lehet az. Egy példával illusztráljuk, hogy mik a hungarikumok. Például, hogyha arról beszélünk, hogy agrár és élelmiszergazdaság, akkor mi egy hungarikumot ki tudna mondani? Tókai aszul, paprika, mármint a fűszer paprika. Az unikum, azt hiszem, hogy az is hungarikum már. Igen. Igen, itt egy kicsit segítenek különben a képek. Ipari és művészeti megoldások is lehetnek például. Ha porcelánokról beszélünk, akkor a herendi például. Igen, holóházi. Nem sorol fel mindent, mert itt van a sport teljesítmények közül egy kiemelkedő életpályája, kinek lehetett, aki világhírű is. Puskás öcsi. Szóval, ahogy a hungarikumoknál ezek a kategóriák vannak, ugyanúgy a megyei és a települési értéktárban is ugyanezekbe kell besorolni őket. Én itt magamnak a legkedvesebbet, a pánikát kiemeltem, tehát itt van az a 8 kategória itt is. A Toroszko épített örökséget azért húztam alá, mert nem csak a Kis-Magyarország részén, hanem teljes Kárpát-Belencére érvényes ez a lehetőség. És hogyha megnézzük azt, hogy a környezetünkben, Pest megyében sok-sok értéktár működik, csak példát hoztam rá, a felosztás megint csak ugyanaz, a 8 kategória, itt jobb oldalt. Bekereteztem egy olyat, hogy Szigetújfalon azt gondolta az ottani közösség, hogy dr. Kauff Ferenc munkásságát arra értékelik, hogy ezt igenis őrizzék és bemutassák, hiszen évtizedeken át gyógyította őket, és nagyon sokra tartják a munkásságát. Ez is jelzi azt, hogy az alapfogalmat tisztázni kell, tehát mi az érték,
az érték a legjobb megfogalmazásban az, ami a közösségnek fontos, amit a közösség annak tart, amiről úgy döntünk. Itt nincsen semmiféle törvényi szabályozás, vagy egy hivatal, aki megmondja, hogy igen, nem, hanem ami nekünk, itt együtt eldöntjük, hogy mi az érték, az bekerülhet ide. De Szigetszent Miklóson, hogy közelebb megyünk, akkor a lakjegyi adott toronyról is beszélhetünk, ezt mindenki ismeri. Ez olyannyira helyi érték, hogy már nem csak az, hanem a megyeibe is fölkerült, hiszen olyan jelentős ipari és műszaki megoldás. A jellemző az, hogy 314 méter magas a legmagasabb építmény Magyarországon, és itt ide tartozik egy érdekes adag, vagy dolog szerintem, hogy a trianoni békeszerződés tartalmazta azt, hogy nem lehet építeni a párizsi Eiffel-toronynál magasabb épületet, és azzal játszottuk ezt ki, hogy a kiúszható hangoló csővel ez a Eiffel-torony fölé nő, hogyha úgy működtetjük. És láthattuk, hogy sok-sok településen működik értéktár, körülbelül a Magyarország településének felében. Halásztelken idáig nem volt, de most csatlakoztunk hozzájuk, és az a nagy feladat, hogy nem a mai napon, de a jövőben ezt a nagy hiányjelet, ezt oldjuk fel, és töltsük fel tartalommal, és találjunk halásztelekre jellemző fontos dolgokat, embereket, építményeket. Szeretnénk segítséget adni nem csak a mai nappal, hanem a jövőben is, és néhány tervet, programot szeretnék csak gyorsan felvázolni. Például a héten fog jönni ki a tévé, a Hazahúzott tévé műsorban, című tévé műsorban fogjuk megjeleníteni a halásztelek értékeit. Mlecsenkov Lacival is lesz riport, és úgy tudom a polgármester úrral is. Aztán a jövő héten a Máraiban kezdődik egy közösségük kincsei vándorkiállítás, itt a Magyar Nemzeti Múzeumtól kapunk egy roll-up kiállítást. Márciusban megjelenik egy kötet, egy országosan lehet majd kapni, ahol Szükségkáponától az állandó templomig a római katolikus templomról készült tanulmány fog megjelenni, ezt szintén Mlecsenkov László készítette. Majd a Máraiban májusban lesz egy workshop, ahol a Nemzeti Levéltár jön ki hozzánk, és próbálunk felkutatni, és arra bátorítjuk a lakosságot, meg a gyerekeket, hogy hozzanak régi dokumentumokat, fényképeket, történeteket, amiket aztán bedigitalizálunk, és ez országosan is elérhetővé válhat. Nagyon szeretnénk, ha megvalósulna egy életmű kiállítás Óvári Géza festményeiből, ez majd kérjük szépen Zsuzsa néni segítségét, hogy ő van tisztában teljesen, hogy mik azok a korszakok, mik azok a jelentős művek, amik mindenképpen beletartozzanak. Erről majd beszélünk később, lehet, hogy ez neki most meglepetés volt. És ugye az Árpádházi Szent Erzsébet templomból szintén szeretnénk majd körülbelül egy fél év múlva egy hasonló előadást tartani. És ki tudja, hogy hová fejlődhet ez, hogyha aktívak vagyunk és ezzel foglalkozunk, akkor akár a szakkörök munkájára, a kézműveskedésre is hatással lehetünk, szervezhetünk kirándulásokat, és a testvérvárosokkal levő kapcsolat is erősödhet. És azt, hogy hogyan várjuk, mi egy jó javaslat, a törvényi háttér micsoda, és mivel szeretnénk ösztönözni, azt Kálucsi Béla fogja elmondani. Köszönöm szépen. Ezt inkább ide rakom, itt inkább ide állok, mert a két kezem nekem kell ahhoz, hogy hadonászok itt. Jó estét kívánok, tisztelettel, szeretettel köszöntöm Önöket. Hát ide kerültünk, ide jutottunk Halásztelken, hogy összejön a városnak a színejava, mondhatnám, hogy a helyi notabilitások, legalábbis olyan itt lakó emberek, polgárok, akiknek fontos Halásztelek, akik úgy érzik, hogy van valami kötődés a városukhoz, és akárják is, hogy ez így legyen. Ez egy nagyon kellemes dolog, hogy ilyen szép számmal összejöttek. Köszönöm szépen. Néhány dolgot, két dolgot talán kiemelnék az Albertnek a bevezetőjéből, illetve előadásából, hogy mi is voltak éppen a célja ennek a
értéktár létrehozásának. Ezt 10-12 évvel, ez úgy indult, még a Lezsák Sándornak volt ez az alapötlete vagy kezdeményezése, a Lakitelki Lezsák Sándornak volt a kezdeményezése, hogy a Kárpát-medencében, tehát nem csak Magyarországon, a Kárpát-medencében az egyes települések kutassák fel azokat az értékeiket, Albert már beszélt erről, amelyek fontosak számukra, nyomatékosan Kárpát-medencéről beszélt, tehát a Kárpát-medencei magyarságról, amiket meg akarunk őrizni, és ami szimbolizálja ennek a nemzetnek az összetartozását. Nem utolsó sorban az adott településeken lévő embereknek is az összetartozását szolgálja, valamiféle új identitás, olyan identitás, amikor valamikor volt, aztán talán elveszett, mert voltak olyan évtizedek, amikor ez nem volt fontos, amikor a internacionalizmus fontosabb volt, mint a nemzetérzés. De hát változnak az idők, és jó, hogy ez így van. A célja még az is, hogy az egyéni identitáson túl, tehát hát most már magamat ismételném, egy közösségi összetartozást is szolgáljon ez. Arra térnék rá most, hogy hogyan juthatunk el ahhoz, hogy valami értékünk az belekerüljön az értéktárba. Hát úgy, hogy valaki, szóval nem úgy, inkább szeretném, akikkel eddig beszéltem erről, azt hitték, hogy na, alakult egy bizottság, ez már szépen kidolgozza és föltárja, és akkor ez úgy lesz. Hát nem így lesz, mert ez úgy zajlik, hogy bárki pályázhat erre, civil szervezetek, közösségek, spontán összeálló közösségek is, és egyéni polgárok is pályázhatnak. Ki kell találniuk, hogy melyek azok az értékek, amelyek számukra és a településünk, városunk számára fontosak. Majd mondok ilyet néhányat mindjárt. Ez egy javaslat formájában kell, hogy előadják a bizottság számára. Azt itt el kell mondjam, hogy ennek az értéktár bizottságnak a címe, az és a kezelője, és az adminisztratív ügyeknek is a gondozója az a Márai Központ, tehát oda kell majd benyújtani ezt a javaslatot. A mi javaslata következőképpen néz ki, egy borzasztó egyszerű, én még ilyen egyszerű pályázatot nem láttam. Itt mutatom majd néhány példányt, ki is tudunk osztani akár. Mindössze három oldalból, hát a címlapot nem mondom. Az első oldalon három pontban annak a személynek az adatait kell feltüntetni, vagy annak a közösségnek az adatait, akik ezt a pályázatot vagy javaslatot benyújtják. Név, levelezési cím, elérhetőség, stb. Utána két vagy három pontban kell felsorolni, hogy mi az, amit ők ide javasolnak, tehát név szerint megjelölve. Azt is meg kellene jelölni, hogy az itt Albert által ismertetett kategóriák közül melyikben sorolandó, tehát éppen sportteljesítmény, vagy természeti érték, vagy építészeti, vagy valami életmű lehet, is lehet ez. Vagy ha egy nemzetiségnek a értéke vagy kultúrája jelenik meg, akkor azt is be lehet ebben jelölni, mert lehet nemzetiségi érték is minden további nélkül. Aztán további két-három pontban be kell mutatni azt, hogy mi is ez a valami. Tehát le kell írni, hogy minek nevezik, miért az, milyen értéket hordoz, mikor építették, ha ez éppen építészeti. Ugye kastélyben vagyunk, kívánja magát, hogy a kastélyt hozzam példának, hogy ki építette, mikor építette, milyen sorsa volt, milyen hányattatása volt, sajnos ennek volt nagyon is. Ez elég jól ki van dolgozva már, fel van dolgozva. És a legvégén lehet mellékletet, ajánlatos mellékletet csatolni ehhez a javaslathoz, például fényképdokumentumot, vagy olyan egyéb
akár írásos dokumentumot, amely igazolja azt, hogy ez egy, nem egy kitaláció. Most tessék arra gondolni, hogy olyasmit is elő lehet terjeszteni, ami e pillanatban nem kézzelfogható dolog. Mondjuk egy valaki halásztáki személynek az életműve. Én tudok ilyet, csak nem akarom éppen mondani, mert nem az a dolgom, hogy ezt elmondjam, hanem az a dolgom volt, hogy ezt elbíráljuk, illetve az is, hogy ezt katalizáljuk, ezt a folyamatot. És akkor ugye ezt meg kell indokolni, hogy miért. És végül egy nyilatkozatot kell melléje tenni, hogy mindazok az adatok, amiket az illető személyét előtárt, hozzájárul ahhoz, hogy ezt mi használjuk és közzétegyük. A szándékunk az az, ezt egyeztettem a napokban, nem én, ha azt mondom, hogy én, akkor ez azt jelenti, hogy a bizottság, csak a bizottság nevében, polgármester úrral és a polgármester helyettes úrral, hogy ezeket az értékeinket, amiről még mindjárt fogok azért pár szót szólni, hogy nagyjából miket képzelünk el, ezeket megjelentetjük majd egy kiadványban, egy olyan füzetkében, Ehhez hasonló kiadvány, mondjuk egy ilyen színes szagos, ahogy szokták mondani, színes szagos, mondjuk 16-20 oldalas füzetben megjelentetnénk, egyúttal a városnak a történetét, a városnak ezeket a bizonyos értékeit, mondhatnám, hogy nevezetességeit, azokat a személyeket feltüntetnénk benne, akik ezeket a nevezetességeket előterjesztették, szerepeljen benne, ez lehet egy iskola, lehet az osztály maga, lehet egy konkrét személy, lehet egy közösség, civil szervezet akár. És feltüntetnénk azt a halásztáki vállalkozást, erről is mindjárt mondok két-három szót, amely esetleg ennek a kidolgozását, vagy netán a jutalmazását valamilyen módon támogatná. Ez számukra is egy, hogy is szokták mondani, egy reklámhordozó anyag lenne, valami ehhez hasonló halásztáki bédekkel. Talán, Anti, itt vagy, valamikor régen talán volt egy ilyen halásztelken. Volt ilyen. Hát most nincs, időközben város lettünk, és én azt gondolom, hogy kellene valami ehhez hasonló. Ez az a füzet, ahol én dolgozom, de azért nem teszem közé, mert ennek semmi köze egy Bédekerhez, csak mutatom a formáját, meg egyáltalán a kivitelét, valami ilyesmire gondolnánk. Azt is ajánlottam, hogy vegyék be a következő munkatervbe, költségvetési tervbe, nem egy nagy összeg, de azt gondolom, hogy megérdemelni a városént. Bírálatokról mondanék néhány szót. A törvény szerint a bírálóbizottságnak, az értéktárbizottságnak a joga és a felelőssége elbírálni azt, hogy az adott fölterjesztett érték az valóban az-e. Ez egy elég komoly és szigorú dolog, hiszen akármit nem javasolhatunk oda, mert ennek a komolyságát és a rangját természetesen meg kell őrizni. Ha úgy látjuk, hogy van benne valami, de nem teljes, vagy nem kidolgozott, akkor visszaajánljuk és felszólítjuk az illetőt, felkérjük hiánypótlásra, mindesetre támogatunk minden jó gondolatot, de ebbe a bírálati folyamatba szeretnénk másokat is bevonni. Tudnék, ez egy nyílt dolog. Ez nem a mi bizniszünk, hogy így mondjam, ez egy teljesen nyílt, demokratikus dolog, mint ahogy most is kitárjuk minden gondolatunkat. Szeretnénk a bírálás folyamatába bevonni akár szervezetet, akár egyéneket, mindazokat, akik erre jelentkeznek, akár a vállalatoknak, vagy itteni vállalkozásoknak a képviselőjét, vagy ide delegált személyét, hogy szóljanak hozzá, mondjanak véleményt. Szakértőket is felkérhetünk természetesen. A törvény végrehajtására megjelent végrehajtási utasítás az azt is tartalmazza, hogy egyházi szervezeteket, civil szervezeteket, társadalmi szervezeteket is felkérhetünk erre. Mindezt nyilvánvaló azért, hogy kellően alátámasztott és kellően indokolt és komoly legyen ez a dolog, ez a döntés.
Mit mondanék? Hát mondok néhány példát azért mégis, hogy körülbelül mire gondolnánk. Ez nem azt jelenti, hogy ezek 100%-ig elfogadásra kerülnek, mert az jó pályázatot kell benyújtani, tehát indokolt is alátámasztottan. Hát kézenfekvő ez a kastély, természetesen nem kerülhetem ki, mert ez valóban unikum. Itt a Csepel-szigeten, hát egy van ehhez hasonló, ennél nagyobb, persze a Ráczkeven a Savoyai kastély, de hát azt egy herceg építette, a Savoyai herceg tervezője, Johann Lucas von Hildebrand volt, 1702-3-ban építették, onnan tudom, oda jártam gimnáziumban valamikor 50 évvel ezelőtt. Tehát lehet ez egy épített emlék, kastély, templom, vagy akár éppen halásztály, volt egy csomó kúria, sok kúria volt. Ezeknek a kúriáknak a története nincsen feldolgozva, ezt lehetne éppen akár kutatni. Olyanra is gondolok, hogy egy olyan középiskolás diák, vagy társaság, vagy akár osztály, akik mondjuk felvételezni akarnak főiskolára, egyetemre, nekik ez egy nagyon jó tréning arra, hogy egy kis dolgozatot készítsenek, ebből letegyék, és hát ez is valahol halásztelek értékét képezheti. Lehet szellemi tulajdon is, szellemi alkotás, itt gondolok könyvre vagy könyvekre akár, és hát megint hadd mutassam. Nem lehet megkerülni Bakó Gábornak azt a könyvét, nem tudom, hogy hányan ismerik, attól tartok, hogy nem nagyon elterjedt ez, pedig egyik legértékesebb könyv, ami készült halásztelekről. Most is olvasgattam, apai, anyai benne van, amit halásztelek tudni lehet. Az is igazság, hogy Mlecsenko Laci azóta néhány olyan dolgot már talált a kutatásai során, amik kiegészítik ezt, de én azt gondolom, hogy ez messze megüti azt a színvonalat, hogy ezt fölvehetnénk az értéktárba. De említek emellett másik két könyvet, itt ül a Mizsei Zsuzsa, egy kincset tartok a kezemben. Sajnos ezek már könyvtári példányok, tudtam ma, és már nincs belőlük, de ezeknek egy új vagy javított kiadása feltétlenül megütni azt a szintet, és majdnem azt mondom, hogy ezt is elősegíthetnénk, hogy kerüljenek ezek közforgalmi és közértékként jelenjenek meg. Hát még egy dolgot mutatok. Bocsánat, addig még Béla megkeresi, amit szeretem mutatni, a könyvek a könyvtárban elérhetőek, és a Bakó Gábor könyv az meg is vásárolható. Gábor annak idején felállította nekünk, hogy ha valaki vesz, a befolyó összegből a kulturális rendezvényekre költhetünk, úgyhogy jó pár példány van belőle a könyvtárban. Laci nem kért rá, most fog majd szóhoz jutni ő is, egy nagyon kis aranyos és értékes brosúrát, nem tudom brosúra, minek, mert tanulmányt írt, a halásztályki katolikus templomra, a Szent Erzsébet templomról, ami egy vitathatatlanul értékes dolgunk. Ezt mint forrást is ajánlom, mert én nagyon remélem, hogy azt is felterjesztik majd, és egyszer tárgyalhatunk arról, vagy egyáltalán ki is hirdethetjük, hogy van ilyenünk. Még három dolgot említenék ezek közül. Sport. Sportot úgy is felfoghatjuk, hogy valami kimagasló sportteljesítmény. Vannak talán, hát én nem vagyok annyira ismerős, én mindig Pesten dolgoztam, és néha csak aludni jártam ki. Olimpiai bajnokunk, vagy világbajnokunk talán. Na most ez önmagában kevés, hogy valaki mondjuk sportolt, vagy éppen jó sportolt. Kicsit az életmű is olyan kellene legyen, az életmű maga, hogy életművet mutasson föl az illető, vagy akár sportszervezésben, tehát mit én valami szakosztály alakításában, és akkor ezt csináltam, mit én 10 évig, 20 évig valami, tehát tartós és maradandó értékre gondolunk ilyen tekintetben. Vagy például egy másik példa,
ha medgyet eszik az ember, vagy a piacon vesz, akkor általában pándi medgyet keres, mert szép, nagy és fényes és gyönyörű íze van és mutatós. Van-e halásztelken ilyen, ami ide kötődik mezőgazdaság? Én gyanítom, hogy lenne, utána lehetne ennek is járni, nem kellene, lehetne, mert valamelyik kastély tulajdonosít, ezt a Laci jobban tudja, egyszer még a század elején csányi dinnyéseket telepített ide, és itt szelektáltak, vagy nemesítettek egy olyan dinnyefajtát, jól mondom, ami halászteki származású, és ez el is terjedt állítólag országosan. Lenne mit kutatni, tehát nem utolsó sorban, ez egy kutatási téma is lehetne akár. Lehet ez ipari tevékenység is, amit itt fölterjeszthetnénk. Egy találmány akár, vagy egy felfutó vállalkozás, ami itt keletkezett, halásztelken teszem azt, és itt kinőtte magát akár Európa hírűvé, vagy európai szintre kinőtte magát. Vagy például a nemzetiség lenne, hát biztos, hogy kitalálják, mire gondolok. Hát ilyesféle dolgokra gondolunk. Végezetül, igen, ösztönzést mondtál, odaírtad nekem, hogy ösztönzés Béla, nagy betűkkel, felkiáltó jelen. Olyasmire is gondolunk, hogy ezt a munkát, ami komolyunk és felelősséggel jár az önök részéről, ezt valamilyen módon honoráljuk. Említettem, hogy egyrészt úgy, hogy abba a füzetbe, amit halásztelektől készítünk, abba belekerül az érték mellé annak a kidolgozója, előterjesztője neve, és ez már így marad. Ez már így marad. Egyrészt, másrészt meg valamilyen módon jutalmazni is szeretnénk ezt a tevékenységet. Ez nincs még teljesen kidolgozva. Erről is beszéltünk a város vezetéssel. Amennyiben ez egy közösség, mondjuk egy osztály vagy iskolának valami csoportja, anyagiakban is támogatnánk ezt, hogy az osztály kirándulásra, táborozásra ezt az összeget felhasználja. Hát ilyen 5-6 jegyű számra gondoltunk körülbelül. Egyre nem merem kimondani, mert ebben nem én vagyok az illetékes, hogy ezt meghatározzuk. Függ majd a munkától, meg annak a színvonalától is. Azt is szeretnénk, ha a legvégén egy vagy két vállalkozás azt mondaná, hogy ő például szívesen jutalmazna akár egy a tevékenységi körébe illő mondjuk vásárlási utalvány, amit nála le lehet vásárolni, például, ez csak egy példa, azt, hogy ki lesz például az első, aki benyújt ilyent, de ez csak személy legyen. Tehát valamiféle módon a személyeket nem pénzzel szeretnénk jutalmazni, mert ettől kezdve az már kicsit bérjellegű, stb. Egészen más hozzájárulni egy közösségnek a kirándulásához, táborozásához, stb. Van ilyen elgondolásunk. És mindenki, aki ide előterjeszt valami értéket, annak adnánk egy olyan oklevelet a városvezetés nevében, amit hát ő hazavihet és kirakhatja magának, és elégedettség töltheti el, hogy ő valamit tett ezért a közösségért, ahol lakik. Köszönöm szépen a figyelmüket. Ha lesz kérdés a végén, akkor természetesen válaszolunk rá. Én is sok szeretettel és nagy tisztelettel köszöntök minden jelenlévőt, és akik esetleg felvételről követik majd jelen ezt az eseményt. Nagyon megtisztelő, végtelen megtisztelő volt számomra az a felkérés, amikor ugye Albert megkeresett engem is, hogy legyek tagja ennek a kezdeményezésnek, mert hogy hiszek a civil kurázsiban,
Abban, hogy mi Halásztelek lakóinak a közösség egyenként is hozzátehetünk valamit ahhoz, hogy kellemesebb legyen, élhetőbb legyen ez a település. Nem kell várnunk mindent az államtól, az önkormányzattól, a polgármestertől. Ha legyen ez egy járda, legyen ez egy árok, vagy legyen ez egy könyv, egy kiadvány Halásztelek történetéről. Itt megemlítést nyertek már korábbi kiadványok, én egyel ezt ki szeretném egészíteni, Jaj Holakovszki László tanulmánykötetével ő cikksorozatot jelentetett meg a Halásztelki Hírmondóban, és az 1980-ban megjelentetett Vékony kis füzet után ez volt az igazi útúró jelentőségű kiadvány, ami talán Bakó Gábort is arra sarkalta, hogy ezt kibővítse, kiegészítse, és hát ugye olyan pótolhatatlan interjúk is készültek ebben a kötetben, mint a néhai Szendörfi Ferenccel a gyémát miséjét követően, amikor is aprólékosan lépésről lépésre elmondta, hogy hogyan is jött létre az a templom, amire joga lehetünk büszkék, akár megyei vagy országos szinten is, és amiről ugye meg jelent ez a kis kiadvány, ez a kis brosúra is. Nagyon fontosnak tartom, meg ugye Mizse és Zsuzsannának a köteteit én külön kiemelném azért is, mert ugye az apósom itt született 1934-ben, az anyósom 1950-es évek elején került ide, és ők is élvezettel falták ezeket a köteteket, mert az úgymond hivatalos történelmi kutatás mellett az oral história, amit az angol úgy nevez, hogy oral história, helyi emlékezetnek a forrásai kulcsfontosságú, kulcsjelentőségű, kiegészítheti, hozzátehet, olyan adatokat menthet meg, ami amúgy nem lettek, amelyek nem lettek leírva, és én, mint családkutató is arra biztatnák mindenkit, hogy amíg élő nagynénik, nagybácsik, nagyszülők, dédszülőket beszéltessék, észrevétlenül bekapcsolva hagyott mobiltelefonokkal, rögzítsék ezeket a beszélgetéseket, így ezáltal nem feszélyezi őket, nem érzik magukat kellemetlenül, és megőrződnek olyan személyiségjegyek, olyan vonások, olyan hangulatok, amelyekre írott források képtelenek. Nemrégiben találtam egy 1880 októberében elkészült kataszteri térképet Tökörről, ugyan a Tibornak és Barnabásnak is ezt már említettem. Azért is érdekes ez számomra, mert hogy minden lehet látni a birtokoknak a határait, és az akkori tulajdonosoknak a neveit. Ugye itt Dugacske volt az eredeti Rácz, nem szerb, hanem horvát, tehát katolikus Rácz neve annak a településrésznek, illetve a Megyedülő, lehet látni, hogy ilyen egészen vékony és hosszú nadrágszi parcellákból álltak ezek a részek, viszont az a Gunyhó puszta, illetve egyéb más területei a településnek, ez ahol most is vagyunk, az egy személynek volt a tulajdonait, úgy hívták, hogy Offner József, egy pesti izraelita származású gabonakereskedő volt, és még az 1900-as évek elején is részt vett Tököl életében, a helyi takarékpénztár vezetőségében vállalt szerepet. Ugye azt tudjuk, hogy Halásztelek a Budapestet körülvevő agglomerációs gyűrűnek a legfiatalabb tagja, még Szigethalom is előbb nyert önállóságot Hortiliget néven, akkor még a II. Világháború előtt. És amikor Halászteleknek a története elkezdődik, ez az 1870-es évekre tehető, akkor mintegy 67 fő volt az állandó lakosságnak a létszám, ugye a mai viszonyokhoz képest ez hát úgy megmosolyogtató, 1900-ban ez 95 főre duzzadt föl. Offner József volt tehát ennek a területnek az eredeti tulajdonosa, nem véletlen, hogy Jóska pusztának, Jóska majornak nevezték ezt a területet, és ahogy haladunk Halom, illetve Tököl irányába, ott is létesített ő egy kisebb uradalmat, azt is Jóska majornak hívták, később az Árvai Istvánnak lett a tulajdona a II. Világháború előtt. Egy 1900. április 7-én kelt közjegyzői dokumentumra bukkantam a Budapest Fővárosi Levéltárban, itt még egyet lépek, itt lehet látni, a bal, ott van az a piros, illetve zöld négyzetek, az a jelenlegi
kastélyparknak tulajdonképpen a tágabb értelembe vett területe. Ugye jól kivehető, hogy már akkor 3 épület állt, tehát valami már volt itt a kastélyt megelőzően, ez egészen biztos. És hát ugye nagyon érdekes, hogy vele szemben már ott volt a Balla Istvánnak a tanyája, ugye ezt az öregek most is Balla tanyának hívják. Láthatók még azok a romos épületek most is, ahol ők gazdálkodtak. Ezt úgy hívták, hogy Male Topole, vagyis kis nyárfák. Ugye ez volt ennek a neve, és ahogy ugye megyünk végig, ugye ott lehet látni egyrészt a mostani II. Rákóczi Ferenc útnak a nyomvonalát, amely nagyon sokáig ugyanígy egyenesen vezetett tökörre, egészen a szovjet laktanyának a létesítéséig ez így volt, sokkal életszerű volt, ugye ezt megegyezhetjük, és nagyon érdekes, hogy az akkori Tököl-Szigetszentmiklósi határ megegyezik a mostani Halásztelek-Szigetszentmiklós határral. Tehát ez 1880 óta egészen biztos, hogy nem változott, vagy érdemben nem változott. Ebben az 1900. április 7-i dokumentumban arra bukkantam, hogy az Offner József még mindig 10 000 koronára rúgó követelmés állománnyal rendelkezett Varman Ernő felé. Ugyanis a fővároshoz való közelség miatt, itt látható egy nagyobb nagyobb nagyításban. Ez egyébként egy 64 szelvényből álló térkép a Magyar Nemzeti Levéltár Országos Levéltárának állományában található, és külön érdekesség, hogy ez a Halászgúnyhó puszta, ahogyan ezt a területet nevezték, ez már 1839-ben is ezen a néven létezett. A fővároshoz való közelség már akkor is egy csábító gazdasági perspektívát jelentett a Varman Ernő számára, aki a kor leghíresebb izraelita származású politikusa és gazdasági szakembernek, Varman Mórnak a legidősebb fia volt. Ez egyik leggazdagabb mágnás család volt ez akkoriban, és a jó részt legelőként hasznosított Észak-Csepel szigeti területeken egy több száz holdas földbirtokot vásárolt meg, és itt alakította ki holland típusú gazdaságát. Akkoriban alig 100 cseléd lakott ebben a majorságban, és leginkább búzát, kukoricát és árpát termesztettek. Varman Ernő nagyon ambiciózusan látott ennek a feladatnak neki, majd egy későbbi szájdon lehet ma is látni, hogy két ló típust szeretett volna egy keresztezni, és ebben látott nagy fantáziát, amely később sajnos nem valósulhatott meg, és ez az egész családnak és az ő tragédiájának is az egyik oka volt. Ugyanis a Varman Mórnak 3 gyermeke volt, 2 fiú és 1 lány. Ernő volt az egyik, az idősebb, Richard vagy Rikárd volt a másik, illetve később majd fogok említést tenni egy női, tehát egy lány testvérükről is. Az édesanyjuk a legfiatalabb testvér születésekor elhunyt, és ezt követően nevelőnők nevelték föl őket, illetve bentlakásos intézményekben éltek. És hát nagyon szomorú tragédiája a családnak, hogy mindhárman önkezükkel vetettek véget az életüknek, a két fiú testvér Párizsban. A hölgy testvér, akinek majd később a papíronról eszembe fog jutni a neve, ő pedig morfium túladagolásban halt meg. Ugye annak dacára, hogy a közvélemény, illetve a kei köztudat is a malonyai névvel illeti ezt a kastélyt, amiben most vagyunk. Az építető valójában tehát a neves politikus és nagykereskedő dinasztiából származó dr. Varman Ernő volt, aki jogász végzettséget szerzett, és hát ugye 1893 körül kezdte építeni a késő barokk jegyeket hordozó eklektikus kastélyától a földszinten tágas fogadótereket és báltermet hozott létre, illetve manzárt szinten pedig lakószobákat alakítottak ki. A főhomlokzat elé nem sokkal később felhúztak egy jó alakú épületet is. Ugye itt látható ezen a képen bal oldalt Varman Mór. Akárhogy kerestem Ernőről és Rikárdról, sajnos nem találtam a korabeli sajtóorgánokban sem értékelhető portrét. Ebben az új épületben szolgalakások, illetve gazdasági kiszolgáló helyiségek, istállók kaptak nagy részt helyet.
A halásztelek magját képező Hermina Major elnevezés eredetével kapcsolatban, bár fiatal település vagyunk, de már rendelkezünk egy mítosszal, miszerint vagy Varman Ernő nővéréről, vagy pedig József Nádor második feleségének keresztnevéről kaphatta nevét, mai halásztelek magját képező mezőgazdasági nagyüzem. Hát az első teória az biztos, hogy megdőlt, mivel Ernő nővérét Renének, másnével Reginának vagy Rebekának hívták. Ez azért van így, mert a korabeli zsidóság, különösen az integrációt szorgalmazó neológ irányzat egyrészt használt Héber kereszt, nem, utónevet, bocsánat, másrészt az úgynevezett polgári életben használt utónevet is. És hát ugye ezek közül egyik sem a Hermina volt. Egy újabb valószínű magyarázattal gazdagítanám én a repertoárt, ugyanis az istálló és a melléképületei felépítésével megbízott pancsóvai születésű Wolfram Gergely vállalkozónak a testvére, egyik testvére Hermina lehetett a keresztanya. És itt láthatjuk jobb oldalt, ahogyan írva is vagyon, özvegy Beretvás Endréné Varman Renét, aki egy másik kastélyt örökölt az egyébként roppant gazdag hagyatékból. A korabeli elnevezés ennek a területnek inkább, hogy ez a Jóska Major, Sóska Major, vagy a Varman Major voltak. Sokáig talány volt, hogy ki tervezhette ezt az épületet. A sajnos már néhai Pintér Tamás, aki ennek a felújításnak az építésze volt, amikor én beszéltem vele, akkor azt említette, hogy analógiák alapján rekonstruálták a homlokzatot. Nagyon kevés felvétel áll rendelkezésünkre, vagy át a rendelkezésükre, amely alapján ezt megtehették. És egy 1937-es, igen, ez az a Varman Ernő Csepel-szigeti birtokán lóárverést tartottak, ugye ez már bőven a leszállóákban történt, illetve a Fővárosi Levéltárban talált dokumentumból Varman Ernőnek, illetve Wolfram Gergelynek, a építésznek az aláírása, amikor is ugye azért küzdöttek, hogy hát kifizetést nyerjen az elvégzett munka. Itt látható Pollák Manó fővárosi építész, akinek egyik legjellegzetesebb épület a Rohain Villa, ahol ugye gróf Tisza István miniszterelnököt agyonlőtték az első világháború tulajdonképpen záróakkordjaként. Egy festményt találtam róla, illetve egy öregkori portrét. Tehát ő volt az, aki ezt az épületet elkészítette, az épületnek a terveit elkészítette. És ez az az egy forrás, amely ezt megerősíti, amely szerint a tököli Varman kastélyt tervezte, tehát az egy eléggé egyértelmű. A részünkről egyébként, amikor Munkácsi az Ecce Homo című képét bemutatta annak a kiállításában, is közreműködött. Varman Ernő korai tragikus halálát követően a Sóska Majorként is ismert terület soron következő tulajdonosa Sándor Pál volt, bankár és országgyűlési képviselő, ő, aki 1860. április 8-án született Hódmezővásárhelyen, ő is magyarosított Schlesinger Móricz volt az édesapja. Tehát ő egyébként a budapesti közúti villamos vasút részvénytársaságnak volt a vezérigazgatója, és Károly Mihály mozdította el innen. Sándor Páltól az Olasz-Magyar Bank vásárolta meg ezt a területet, kiszervezte egy bizonyos tököli kertészeti részvénytársaság keretei közé, később ennek a cégnek, ha lehet így mondani, a papírjai cseréltek gazdát. Ugye ő volt az, aki ide csányi dinnyéseket telepített, számos halászteki család van, akinek az ősei között ilyen csányi dinnyések találhatók, és ezért élnek most halásztelkem. És aztán ugye, itt az előbb ugrottam egyet, 1926-29 körüli hirdetések, amikor is rendkívül kedvező telekvásárlási alkalomra buzdították a
az érdeklődőket, tehát 170 négyszögletes telkeket három pengős áron kínáltak hozzávetőlegesen. Aztán ugye ezt követően került a Malonyai családnak a tulajdonába a terület, de ennek a története is szerintem megér néhány szót. Ugyanis ez a Malonyai Ferenc, aki megvásárolta a területet, eredetileg Gróf Andrássy Gyulának volt a jószágigazgatója, a Hómonnai járásnak a főszolgabírája, a Mohácsi csatában és a Rákóczi Ferenc féle szabadságharcban is jelentős érdemeket szereztek, és hát ugye amint a Párizs környéki kis Trianon palotában aláírták ezt a béke diktátumot, akkor ők is menekülni kényszerültek, és ott elhagyni Lasztóczi és Rabóczi környékén fekvő több mint 4000 holdas birtokokat. A magyarság és a kastély legjelentősebb, leghosszabb ideig ívelő tulajdonosai voltak. Ők egy kisebb Szabolcs vármegyei kitérőt követően jelentek meg itt, és 1920 körül megvásárolván a Kertészeti Részvénytársaságnak a részvényeit, így a Magyar Földtitel Intézeten keresztül így jutottak hozzá ehhez a birtokhoz, és mintegy 872 holdon gyümölcsfákat telepítettek. Ahol én felnőttem, a Kölcsei utca környéke, ugye ezt barackosként emlegetik, hát ezért, mert hogy egészen az 1950-es, 60-as évekig ott ugye ez egy jellemző kultúra volt, mezőgazdasági kultúra. Az uradalom Dunaparthoz közeli szegletében, az úgynevezett Gyökérpusztán, ahol 1914-ben a nagymamám született, korábban Holzinger pusztán, pedig 8-10 szobás nyaralót terveztek. Ugye ennek a hollétét Bakó Gábornak köszönhetően sikerült beazonosítani, és hát ez is joggal számot tarthat az örökségre, illetve hát a halásztelki értékeknek a sorába illeszthető. Sajnos a II. Világháború során elpusztult, mint oly sok más értékes történelmi emlékünk. Ugye egyet éppen Szigethalmon faragnak, vagy hát Tökölön, de hát ugye ez nem teljesen halásztelki. Nagyon érdekes volt számomra, hogy Malonyai Ferenc és fia Tamás 1920-ban adományoztak egy épületet Hermina telep számára oktatási célokra. Ez volt az első iskola. Ez egy 5 méterszer 6 méteres helységet kell elképzelnünk, és ezt 40 férőhelyesnek szánták. Na most ennek a falai között 1930-ban 68 diák tanult. Az államjelemiskolának nem volt saját kútja sem, a vizet egy több mint 200 méterre lévő kútból hozták, és hát ugye a későbbi, ez a következő szlájdon, ez a sajtószemlét szerettem volna a közönség elé tárni. A korabeli 1920-as évek végi sajtóorgánumokban jelentek meg aláírással segítséget kérő kétségbe esett írások, amely egy kis Ázsiának nevezték a Budapestől 13 kilométerre található Hermina telepet, ahol 500 család kért sürgő segítséget. Tehát ezek közé tartozik például az, hogy 3 óránként járt a 8-as számú viszonylat busz járat Cseperről Hermina telepre. 70 fillér volt ennek az ára, egy menetnek az ára, amely a napi bérükkel volt egyenértékű. Tehát az itt élők még számára az 1950-es évek elején is az volt a természetes, hogy gyalog jártak be Cseperre, vagy a környező településekre, akik a tehetősebbeknek számítottak, ők kerékpárral tették ezt az utat meg. Nem volt, hát az iskolát, nem, tehát iskola az ugyan volt, és bár megígérte a kivitelező, illetve hát a parcellázást végző cég, hogy rendezni fogja az utcákat, ezt nem tette meg. Minden egyes nagyobb csapadék után 30-40 cm magas víz állt a házakba. Sem orvos nem volt, sem patika nem volt. Temetője ki volt ugyan jelölve, ugye a Füzeséri családnak az adományaként, de ezt használatban nem vették. Tehát halottas menetek 5-6 kilométeres útra voltak kárhoztatva ezekben az időkben. Csak hogy egy picit érzékeltessem, hogy milyen körülmények között
éltek az elődeink. Malonyai Tamás, Ferencnek a fia, gazdálkodáshoz nem értvén, ezért inkább a tőzsdei kereskedésre adta a fejét. Kezdetben ugyan siker koronázta a kísérleteit, azonban az 1920-as évek végén ugye a fekete csütörtök az ő anyagi romlásához is vezetett, és hát azt kell, hogy mondjam, hogy ez nagymértékben hozzájárult halásztelek kialakulásához. Ugyanis kénytelenek voltak, a későbbi tulajdonosok kénytelenek voltak parcellázni, és ezáltal jövedelemhez jutni, ami a Szélrózsa minden irányából, a Kárpát-medence minden szegletéből csábított ide szerencsét próbáló új lakosokat, akik a környező nagyüzemekben, akkor már létező pestvidéki repülőgépgyárban, vagy a Weissmann-Fried koncert különböző üzemeiben kerestek munkát. És hát ugye természetesen a Béla által is szőrmentén említett bolgárkertészetek is nyújtottak nagymértékben munkát, amely szintén a malonyai birtokból lettek kihasítva ezek az első területek, mint egy 20 család volt, akik először ide jutottak. Hát ő is ugye elad tőzsdekar következtében eladni kényszerült a birtokát, és hát egy Semény Jenő nevű úriember vette meg a Gyökérpusztai 50 holt kivételével, ahova visszavonult a Malonyai Tamásnak az özvegye gyermekeivel. 1929-től kezdve további 1600 darab 160-200 négyszögüles házhelyet bocsátottak 2-3 per pengő per négyszögül áron zömmel csepeli munkások számára, de 1934-ig alig 200 ház épült föl erre. A következő telekparcellázást a Halászgúnyhódülőben 1932-ben kezdte meg a Református Árva és Szeretetegyház, akkor már 3-5 pengőre emelkedett az ára, majd a Dunamenti Kertgazdaság néven működő vállalkozás 3000 ház helyett parcelláztatott fel 1930-ban egy bizonyos dr. Rosenberg Miklós főorvos megbízásából. Ugye 3 éves futamidővel fizették ki természetesen hitelből vásárolt kis házhelyeiket az ide költözők, és amikor végleg kifizették a teljes összeget, és boldogan behaladtak a ráckevei földhivatalba, ott kellett azzal szembesülniük, hogy ezek a terkek nem tehermentesek, és nem tudják a nevükre írni. Ugyanis a már említett Semjén Jenő, ugye megtette azt például a Szigetszentmiklósi gazdákkal is, akikről az előbb volt szó, ott lent van szó 13 parasztgazda, hogy megkeresték őket személyesen, mondván nekik, hogy nem kell befáradni a bankba, adják oda nekik a törlesztő részletet, és ők majd beviszik. Hát nem vitték be. Tehát ugye azt kell mondjam, hogy nincs semmi új a nap alatt. Egyik kedves ismerősöm ajándékozott meg egy ilyen törzs részvénnyel, 800 koronáról szól, hogy a Tököli Kertészeti Részvénytársaságnak egyik ilyen részvényével. Nagyon kevés fényképpen rendelkezünk a kastélyról, ez az egyik, amikor is Vasas üdülőnek hívták, ez egy helyi tököli kiadású képeslap, ugye a betűknek a stílusából, és ez hát jól látható. A második világháború pusztulása, hát természetesen Hermina Major sem kísérte, kimélte meg, többször gazdát cserélt, Tököl, illetve ez a Szigetszentmiklós, ez a terület legalább kétszer-háromszor. A kastély új alakú épületét, melléképületét is találat érte, és ezért van az, hogy a két szárnya lett igazából ezért felújítva, az összekötő épület nem lett újra helyreállítva. A 19. század végén épült Malonyai kastélynak a második világháború végéig megmaradt ez a nagypolgári arisztokrata lakó funkciója, azonban a második világháborút követő politikai és társadalmi változások nem kerülhették el sajnos ezt a birtokot sem, ezt a területet sem államosították. Kezdetben üdülőként,
majd később TS központként működött. A Halászteki Római Katolikus História Domusztat a plébánia történeti könyvében találhatók az első plébánosunk Csíkos Ferenc által készített felvételek. A bal oldalon látott 1950-es évek elején közepén a lakótelep, mai lakótelep felől készült fényképét, jól látható, hogy megvan a terasz, és mind a két oldalon a lépcső. Ugye ezek nem lettek felújítva, nem lettek megépítve, mondván, hogy nem volt része az eredeti tervnek. Mondták ezt az alapján, hogy nem volt a birtokukban eredeti terv. És azért nem csak hogy kastélyokat, hanem templomokat is a történelem évszázadai során később időnként bővítettek, átépítettek. Tehát azért egyetlen kastélynak a felújítása sem azzal kezdődik, hogy visszabontjuk az eredeti formáig, mert ez sokszor barbár lenne. Nem újított, nem, ez nem került felújításra, talán megért volna ennyit. A jobb oldali kép az, hát már számomra is nagyon nehezen felfogható módon, a Rákóczi Ferenc és az Óvoda utca sarkánról készült. Ugye ott jól látszik a második tanácsháza, mert hogy az első tanácsháza a Kossuth utca elején állt, a posta, a temesfői családnak a korábbi, szintén ugye felvidéki származása és a balonyai akarokon temesfői családnak az otthona, és hát az első 5 éves tervben megépített irodaháza a későbbi színfinek. 1982 nyarán Halászteki Malonyai Kastélyt műemlékjellegű épületé nyilvánították, és az Országos Műemlék Felügyelésé kötelezte az akkori Duna MGTS-t, hogy számolja fel a munkásszállót, amely a kastélyban működött. A munkásszálló utolsó gondnoka Kovács Ferenc név volt, nem tudom, hogy ez a név mond-e valakinek bármit. A Csepelművek szakemberei társadalmi munka keretében felmérték a kastély műszaki állapotát, és a bútor és ágynemű raktárként és munkásszállóként is használt épület bejárásakor nyilvánvalóvá vált számukra, hogy komolyabb karbantartásra szorult, ezt a késő évtizedekben szisztematikusan mellőzték. És hát ugye a legszembetűnőbb hiányosság a tető állapota volt, a masszív falak később is viszonylag jól állták az idő próbáját. A fatetős padlás hiányosságait nejlomborítással pótolták, amely nem a tartóságáról nevezetes. Ugye a korabeli sajtóorgánumokban találtam felvételeket, ez sokunk számára talán ismerős lehet, hogy így nézett ki akkoriban. 1983. áprilisában a Községi Tanács és a Duna Termelőszövetkezet között megállapodás jött létre, hogy felszámolják ezt a munkásszállást, és a kastély kezelői joga ekkor került 500 ezer forintért a Községi Tanácsnak a birtokába. Ehhez a vételárhoz az akkori Országos Műemlék Felügyelőség is hozzájárult. Nagyon érdekes, hogy ez az általam említett civil kurázsi már ekkor megjelent, megmutatta oroszlán körmeit, mert hogy 1983. áprilisában a Községi Tanács egy falugyűlésen felajánlotta, hogy társadalmi munkájával és a téglajegyek vásárlásával a polgárok, halásztelek polgárai is hozzájárulhatnának az épület megmentéséhez. Hát így épült jó sokáig a Nemzeti Színház is, ugye ezt tudjuk jól. Az sem úgy valósult meg. A tervek szerint itt kulturális központot, koncerttermet és zeneiskolát szerettek volna létrehozni, illetve öregek napközi otthon és nyugdíjas klub is helyet kapott volna az országos kastélymentési program keretében. Hát én még jól emlékszem, harmadik osztályos voltam, amikor azzal fogadott Domborocki Erzsike néni, hogy nagyközség lettünk. Boldogan mentem haza, holott nem is tudtam, hogy ez pontosan mit jelent. Ugye ez 1985-ben jelent meg. A kastélynak az utolsó évtizedei a meghűsült kísérletek sorozata voltak éppen. Ugye 1990. szeptemberében Halászterek Nagyközség Tanácsa, akkor még ugye így hívták, 500 ezer forintért, tehát megvásárolta ismét a Duna MGTS-től ezt a területet. Az épületnek akkor 3 lakója volt, akiket a település előjárásának előbb el kellett helyeznie megfelelő helyen,
és ezt követően a romos épületet a Kastély Tours Kft. Adásvételi szerződés keretén belül 0 forintért megvásárolta. Ahogyan Stofán Antal itt jelenlévő egykori polgármesterünktől is tudom, illetve számos bíróság és egyéb irat igazolja, épp ez tette lehetővé, hogy egy 3 éves bírósági procedúra keretein belül visszaperelhesse Halásztelek ezt az ingatlant. Ha ez nem sikerül, akkor most itt lakóparkok lennének. Tehát visszaperelték az épületet, és ezt követően az önkormányzat vállalta, hogy hasznosítót vagy partnert talál ehhez a projektnek a megvalósításához. Még egy dolgot meg kell említenem, ez pedig nem más, mint a Malonyai Asztaltársaság, amely a Halásztelki Civil Kurázs egyik legfényesebb megnyilvánulása, mióta létezik a település. Kálóczi Béla ötlete alapján ült össze, például Kovács László egykori általános iskola igazgató is ennek oszlopos tagja volt, Stofán Antal is aztán idővel ennek ugye tagja lett, számos akkori a közösségért tevékenykedni szándékodó embert ebbe bevontak, nagyon fegyelmezett emlékeztetőkkel hát körülbástyázott tevékenység volt ez. Ha kellett, akkor a testület, képviselőtestületi ülésre ki lett hívva a Csepp TV, vagy egyéb más módon finoman nyomást gyakoroltak a képviselőkre, hogy a legmegfelelőbb beruházó, aki értékén kezeli ezt a projektet, tehát hogy ő kezébe jusson, és tényleg megmentésre kerüljön. 7 tagú volt egyébként ez az asztaltársaság. És aztán ugye itt látható, hogy hogy nézett ki akkor az a főbejárat, amely hála Istennek, hogy ahogy így bejöttünk, már egészen más formáját mutatja. Ugye itt a Wu-Tang Clan is beköltözött egy időben. És hát ugye végül is csak megtalálták azt a befektetőt, név szerint Adolf Ögerbauer urat, akinek Európa szerte több kastélya is volt, nem csak Magyarországon, és aki mintegy 2 milliárd forint, én akkor ezt így hallottam, amennyibe került ennek a területnek a rekultivációja, tulajdonképpen újra kellett építeni az egész kastélyt, meghagyták azt a födémet, amelyet még a TS központként való használatkor építettek bele, ugye a funkcionalitás jegyében erre kénytelenek voltak, szó került Pintér Tamásra, aki sajnos már nincs köztünk, de egy kollégája, egy kolléganője itt van. Az Architect Team Kft. Vállalta magára, hogy az építészeti terveket elkészítse, és hát tényleg nagyon precíz és lelkiismeretes terv készült, mert hogy külön díjat is nyert, Baumit külön díj homlokzat kategóriában ez az épület, és hát itt tartunk most jelenleg. Amint ugye ez át lett adva, utána konferencia központ, illetve rendezvény központ funkciójára használták, majd Szentgyörgyi József polgármester időszaka alatt a hitelből megvásárolta az önkormányzat ezt az épületet, azóta polgármesteri hivatal működik benne. Ugyancsak ő volt az, aki megkérte szerény személyemet, hogy készítse el ennek a kastélynak a történetét, amelyet nagyjából itt megpróbáltam, remélem több mint kevesebb sikerrel felvázolni. Nagyon megtisztelő volna, hogyha ez valamilyen formában majd egyszer megjelenhetne. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Egy percre még szót kértem, bocsánatot kérek, nem azért, hogy említette a Laci, hogy volt itt egy Pintér Tamás nevezetű tervező, akivel mi, hát én is ugye annak idején ennek a társaságnak a tagja voltam, találkoztunk, és ő neki jelentős szerepe volt abban, hogy ez a kastély tervezésre került. Őt kerestem, feleségével beszéltem, sajnos meghalt, Anti is hozott most egy
halott értesítőt, elmúlt évben elhunyt ez a Pintér Tamás, ám találtam egy szemét, aki itt van közöttünk, Varga Leának hívják, kérem, Lea, egy pillanatra álljon fel, tervezője volt ennek a csoportnak, és csak azt tapsoljon, akinek tetszik a kastély. Annak idején a Pintér Tamással együtt eljött, berekedtem közben, eljött ide a Halásztelekre, és ő volt az, hát mi 30 éve nem találkoztunk, körülbelül 30 éve, ő volt az, aki nekifogott itt a kastély tervezésének, és akinek átadhattuk azokat a terveket, elképzeléseket, hogy hogyan képzeljük el ennek a kastélynak majd a hasznosítását. Az a helyszínrajz, vagy alaprajz, amit a Laci itt mutatott az imént, hát ahhoz van köze a Varga Leának, úgyhogy ezt szeretem volna elmondani. És még egy rövid, hát azt kell mondjam, a sztori a malomonyai családról. Nekem annak idején, hát több mint 30 éve tényleg, volt szerencsém a családdal megismerkedni, és nem túlzok, ha azt mondom, hogy baráti kapcsolatba kerültünk. A családnak egy emlegetett leszármazottja, Maronyai Ferenc, hát ő kikerült Franciaországba, és ott élt Toulonban, Dél-Franciaországban. A családnak a másik része, a fiatalabbik része az Budapesten élt, és ma is élnek. Ismerem őket személy, és úgy volt, hogy az egyikük el tud jönni ma este, érdekes lett volna vele itt találkozni, itt a felújított kastélyban. Nem tudott jönni, talán majd egy másik alkalommal. Most ez a francia bácsi, ez eljárt a családhoz látogatni egy évben egyszer. Csak hát időközben igen idős lett, őt is megismertem. És az Antival annak idején sokat beszéltünk arról, hát ő neki nagyon fontos volt az, hogy ez egy igazi maronyai, meg hát az a kastély, amit nem ők építettek, de mégis az ő nevüket őrzi, pedig itt volt vagy 10 tulajdonos ennek. Hát azért őrizte a kastély az ő nevüket, mert egy rendkívül szociális beállítottságú vagy beállítódású emberek voltak, vagy család volt ez a család, és a falu lakosságait beengedték ide lampionos estekre szórakozni, mulatni, támogatták őket, csomagot adtak nekik, ajándékcsomagot karácsonykor, a személyzettel is úgy bántak, hogy nagyon barátságosan, szociálisan, és a falu emlékezete megőrizte az ő nevüket. Nem mást, nem másik 5-6-ot, vagy akármelyiket, hanem kifejezetten az ő nevüket őrizte meg. Ez a bácsi, ez szeretett volna 31-nehány évig, 40 évig kinnélt Franciaországban magyar állampolgár lenni. És akkor azt találtuk ki, hogy megigényeljük a köztársasági elnöktől ennek a bácsinak a magyar állampolgárságát. Hát Antia tanul, hogy ez így történt, hogy írtunk a levelet, akkor Bádl Ferenc volt, ha jól emlékszem, a köztársasági elnök, írtunk egy levelet, és hát leírtuk abban, hogy egy igazi magyar ember, és hát kinél így is így került ki, mert menekülnie kellett, stb. És eltelt néhány hónap, és jön a köztársasági elnöktől egy levél, amiben azt írják, hogy nem kell megigényelni, mert nem fosztották meg, megtalálták a nyilvántartásban a népesség nyilvántartásban, megtalálták, hogy ő nem lett meg, ő magyar állampolgár, csak hát jöjjön be az igazolványáért, és akkor kiállítják, és megkapja a belügyminisztériumtól. Ugye jól mondom, vagy jól emlékszem? És akkor üzentünk, vagy írtunk, hogy akkor megyünk érte, az Antiment beérte, és kihozta a személyi igazolványát, kitöltve egy borítékban, és kivárt, ez tavasszal volt, és kivártuk azt, hogy a bácsi mikor jön Magyarországra, ő nem tudta, hogy mire jön, vagy mire készülünk. Meghívtuk ide az egész családot, és a polgármesteri hivatalnak a irodájában, talán nálad, ott, ha jól emlékszem, hát a Etelka titkárnőhöz hozott egy tortát, és a torta tetején volt marcipánból, nem értek ezekhez, pedig sokat járok a cukrászdába. Marcipánból egy magyar nemzeti zászló, színekkel szépen, és még valami egyéb dekorációval. Köszöntöttük a bácsit, ő nem tudta, miről van szó. Elnézzük. És
Hát odaadtuk neki a személyigazolványát. Hát ha láttak még 80 éves embert sírni, hát megható, szóval most, hogy fölidézem, még mindig megható. Hát ez egy nagyszerű pillanat volt, és azt hiszem, hogy örök emlék és tisztelet annak a családnak, amelyik így viselkedett a település lakói iránt. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. És ha bár fiatalok vagyunk, nem csak mi, akik itt vagyunk a teremben, hanem a városunk is, de a Laci előadásából láthattuk, hogy rengeteg régi, szép történet birtokában lehetünk, és arra buzdítok mindenkit, hogy kutakodjon a saját családjába és környezetében, és egészítsük ki ezeket a történeteket, fedezzük fel az értékeinket, és aki a bizottságunkkal szeretne személyesebb kapcsolatba lépni, első kézben értesülni az eseményekről, illetve szeretne részt venni ebben a feltáró munkában, azt kérem szépen, hogy erre a papírra írja fel az elérhetőségét. Itt tudunk mintát adni a javaslatról is, hogy mi a módja annak, hogy benyújtsák a pályázatot, és a értéktárhalásztelek@gmail.com címre várjuk ezeket a tanulmányokat és javaslatokat.